az este a Grad Resources és a féknek a közös szervezésében jött létre. Fékeseknek elmondom, hogy a Grad Resources leginkább PhD, tehát PhD hallgatókkal foglalkozik, nem csak tudomány terén, hanem rendes érzelmi intelligencia, időbeosztás, egyebek terén. A gradeseknek pedig elmondom, hogy a fék pedig, lehet, hogy már találkoztatok velük korábban, BSc, PA, illetve MSc, MA hallgatókkal, illetve középiskolás diákokkal foglalkozik, nagyjából hasonló témakörökben. És ugye ezáltal meghívtuk már a dr. Mike Strauss professzort, akiről pár dolgot, amit érdemes tudni, de ő is el fogja mondani, elmondom. Egyetemi tanár az Oklahoma Egyetemen, ugye Amerikában, és másrészt kutató, mégpedig a CERN-ben, lakosoknak pedig kifejteni, hogy ez a Genf melletti részecske kutató, és annak az egyik laborjában kutat. Tegnap a munkahelyemre beadtam az önéletrajzomat, majd megkérdeztek rá, és egy szép 1-1,5 oldal volt. Most hát Mike-nak nagyjából 68 oldalas az önéletrajza, úgyhogy látszik, hogy mennyire otthon van a szakmájában, és mennyire láthatólag mennyire szereti azt, és mennyire érdekli őt. Úgyhogy fogadjátok nagy szeretettel Mike-ot, át is adom neki a szót, a magyar hangja pedig majd most Mákról lesz. Thank you for coming out tonight to hear a scientist talk. Nagyon köszönöm, hogy ma este eljöttetek azért, hogy egy tudóst hallgassatok. I've been to Europe many times, but this is my first trip to Hungary. Európában már többször jártam, de Magyarországon most vagyok először. And Budapest is a beautiful city. Budapestet nagyon szépnek találom. My wife has never been to Europe. A feleségem sosem járt Európában. And I've always told her she needs to come to Paris and London. Mindig azt mondtam neki, hogy hát Párizst és Londont meg kell néznie. But now I'm telling her she needs to come to Budapest as well. De most már Budapestet is hozzá fogom venni ehhez a listához. Because it is beautiful. We saw the lights of Budapest last night. Azt gondolom, hogy gyönyörű. Tegnap láttuk az esti világítást is, a fényeket. So today I'm going to talk about some scientific evidence for the existence of God. Ma olyan tudományos bizonyítékokról fogok beszélni, amik Isten létezése felé mutatnak. But first let me tell you a little bit about myself. Először azonban hadd mondjak pár szót magamról. I went to a university in Los Angeles called Biola University. A Biola nevű egyetemre jártam Los Angelesben. And then I got my PhD from the University of California in Los Angeles. És aztán a UCLA? Yeah. A UCLA nevű egyetemen szereztem PhD-t. I did postdoc work at Stanford University. Aztán a Stanfordon végeztem ilyen posztdoktorátusi munkát. And then I've been at the University of Oklahoma for 20 years. Azután pedig 20 évet töltöttem az Oklahomai Egyetemen. Now, I don't know if you know where Oklahoma is. Nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy hol van Oklahoma. Most Americans don't know where Oklahoma is. Legtöbb amerikai nem tudja. So it's right in the middle of the United States. Ott van középen. Just north of Texas. Texas-től északra. Yeah. And I do my research in Europe. A kutatásaimat Európában végzem. So I study the smallest particles in the universe. És a kutatásaim témája az univerzum legkisebb részecskéiről szól. You probably all know that everything is made of atoms. Valószínűleg tudjátok, hogy minden atomokból áll. And atoms are made of a nuclei, or nucleus. Az atomok pedig nukleusokból állnak. And inside every nucleus is neutrons and protons. És azon belül pedig neutronok és protonok vannak. And every neutron and proton is made of quarks. A neutronok és protonok pedig quarkokból állnak. And I've spent about 30 years of my life studying how quarks make up neutrons and protons. És az életemből 30 évet azzal töltöttem, hogy arra próbáljak rájönni, hogy hogyan állnak össze a quarkok neutronokká és protonokká. My research currently is done at CERN, which is just near Geneva. A jelenlegi kutatásaim a CERN-ben folynak, ami Genf mellett található. About 100 meters underground is a 27 kilometer tunnel.
ami nem más, mint egy 100 méterrel a föld alatt található 27 kilométer átmérőjű alagút. And inside that tunnel we have superconducting magnets És ebben az alagútban szuperkonduktív mágnesek vannak, that accelerate protons to basically the speed of light. amik a protonokat tulajdonképpen amik a protonokat tulajdonképpen a fénysebességre gyorsítják fel. And we smash the protons together És összeütköztetjük a protonokat, to see how they're made. hogy lássuk, hogy miből állnak. It's like smashing a car against a brick wall to see how it's made. Körülbelül ugyanaz a történet, mint hogyha egy autót nekivágnánk egy betonfalnak, hogy lássuk az alkotó elemeit. I like that you laugh at the English. It's yeah. Ez jó érzés, hogy ti az angolon nevettek. So where the particles collide, we build big detectors. És ahol ez az ütközés megtörténik, ott nagyon sok érzékelőt helyezünk el. Which are like cameras to see the debris from the collision. Itt tulajdonképpen nem mások, mint olyan kamerák, amik az ütközés darabjait veszik fel. The detector I work on is called Atlas. Az, amin én dolgozom, az az érzékelő, ennek az a neve, hogy Atlas. It's big, you can see people. Ott van egy ember, tehát kb. Ekkora méretet képzeljétek el. Protons come in one way in a pipe and come in the other way in a pipe. Ott van a két cső, amin két proton érkezik ellentétes irányból. And collide in the middle. És középen találkoznak. And the computer draws pictures like this. És a számítógépek ehhez hasonló képeket készítenek erről. And I spent 7 years as a graduate student learning to understand pictures like that. Én 7 évet töltöttem az egyetemen, hogy megértsem, hogy mit ábrázol egy ilyen kép. This was one of the detectors that discovered the Higgs boson in 2012, if you read about that. Ez volt az egyik olyan detektor, ami 2012-ben lehet, hogy olvastatok is róla, felfedezte a Higgs bozont. By analyzing pictures like this. És ez úgy történt, hogy ehhez hasonló képeket elemeztünk ki. So the question I want to talk about today is not just about these kinds of collisions. De az a kérdés, amiről ma szeretnék nektek beszélni, az nem csak ehhez kapcsolódik, ezekhez az ütközésekhez. But more importantly, can you be a thinking person and believe in God? Hanem arra a kérdésre próbál választ kapni, hogy lehetséges-e, hogy az ember gondolkodó ember legyen, és higgyen Istenben. There are many great scientists of the past who believed in God. A múltban nagyon sok nagyszerű tudós hitt Istenben. Isaac Newton, James Clerk Maxwell, Michael Faraday, and Blaise Pascal here. Pascal is közöttük van, őket látjátok itt. But those are old pictures. De ezek régi képek, régi emberek. We live in a world of space telescopes and supercolliders. Régen élt emberekről, de mi már egy olyan világban élünk, ahol szuper hadronütköztetők és űrteleszkópok vannak. And it's a reasonable question to ask, do we have evidence for God? És a kérdés, ami felmerül, az az, hogy számunkra elégséges bizonyítékok is vannak-e Isten mellett. So tonight I want to talk about 3 pieces of evidence for the existence of God. És ma 3 olyan bizonyítékról szeretnék beszélni, amik Istenre mutatnak. So try to translate this, right? It's not proof for God, but evidence for God, right? Beszélgettünk egy picit az előadás előtt arról, hogy a magyar nyelvben, és javítsatok ki, hogyha tévedek, de a magyar nyelven a proof és az evidence is bizonyítékot jelent. Okay, do you want to explain the difference? No, whatever you want. Okay. If you need to explain the difference, do it. Okay. Tehát az egyik típusú bizonyíték, az egy ilyen cáfolhatatlan és 100%-os bizonyíték, ez a proof. Az evidence az pedig úgy bizonyíték, ahogy mondjuk egy bírósági tárgyaláson bemutatnak bizonyítékokat, amik mutatnak valamire. És aztán az ember a végén levonja a következtetést, hogy ez szerintem mit jelent. Amikről most beszélni fogunk, ezek az evidence-ek, tehát ez a második típus. Okay. And the 3 things we'll talk about is the origin of the universe, the design of the universe, and the rare earth. És a 3 dolog, amiről beszélni fogunk, az az univerzum eredete, az univerzum tervezettsége, illetve a ritka föld elmélete. So, if you lived 100 years ago,
Ha valaki mondjuk 100 évvel ezelőtt élt, there was no scientific observations about the beginning of the universe. akkor nem állt rendelkezésére semmiféle tudományos bizonyíték az univerzum keletkezéséről. But in 1929, Edwin Hubble observed that all the galaxies were moving apart from each other. De 1929-ben Hubble felfedezte, hogy a galaxisok távolodnak egymástól. And if they're moving apart now, És hogyha most távolodnak, then there must have been a time when they started to move apart. akkor kellett, hogy legyen egy olyan időpont, amikor elkezdtek távolodni. So Hubble immediately realized that this expansion of the universe implied that it might have an origin. És Hubble felismerte, hogy az a tény, hogy tágul a világegyetem, az azt hozza magával, hogy volt egy kezdőpontja. Most scientists at the time were skeptical of this idea Abban az időben a tudósok többsége szkeptikusan fogadta ezt a gondolatot. because if the universe had an origin, it might have had someone to start it, an originator. Azért, mert hogyha volt egy kezdőpontja a világegyetemnek, akkor lehetséges, hogy volt egy kezdő személy is, aki ezt elindította. So one scientist of the day wrote this about the origin. Úgyhogy valaki ezt írta erről a kérdésről akkoriban. Filozófiailag az az elképzelés, hogy a természet jelenlegi rendjének van kezdete, visszataszító. Szeretnék találni egy kiskaput. Because he realized that if there was an origin, there might have been a creator. Mert ő felismerte az összefüggést, hogy ha volt egy kezdet, akkor lehetett egy teremtő is. So scientists were reluctant to accept this idea that the universe had an origin. Úgyhogy a tudósok nem könnyen fogadták el ezt a gondolatot, hogy volt kezdete a világegyetemnek. But the evidence is so overwhelming that every scientist now believes in what we call the Big Bang. De a bizonyíték annyira erős, hogy gyakorlatilag minden tudós ma már elfogadja, hogy volt egy kezdete a világegyetemnek, az ősrobbanás. And there are three kinds of evidence. 3 ilyen bizonyíték van. The first is that the universe is expanding. Az első az, hogy tágul a világegyetem. So the expansion must have had a beginning. Tehát a tágulásnak kellett, hogy legyen egy kezdete. The second evidence is the temperature of the universe. A második bizonyíték az az univerzumnak a hőmérséklete. And the third evidence is the number of elements in the universe. És a harmadik pedig az univerzum elemei. So let's talk a little bit about the temperature of the universe. Beszéljünk egy kicsit az univerzum hőmérsékletéről. So the universe started out very hot and has been expanding and cooling ever since. Az univerzum a keletkezése pillanatában nagyon forró volt, és azóta tágul és hűl. If you had an oven and heated it to a high temperature, Hogyha valaki fog egy sütőt és felmelegíti, then turned it off and opened the door, elzárja és kinyitja az ajtaját, a little later the whole house would be warm because the oven was once very hot. akkor egy idő után az egész ház melegebb lesz, mivel átadódik a hő a sütőből. So if the universe started out very hot, we should see that residual heat today. És hogyha igaz az, hogy a világegyetem egykor nagyon forró volt, akkor ennek a maradványhőjét ezt ma is meg kell, hogy tudjuk figyelni. And in 1964, two scientists discovered that heat. És 1964-ben 2 tudós meg is tudta mérni ezt a meleget, Which we call the cosmic background microwave radiation. amit ma úgy nevezünk, hogy a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás. And it's exactly what we expect. És ez pontosan az, amire számítottunk. We've sent 3 satellites to explore this cosmic background radiation. Azóta kiküldtünk 3 műholdat, hogy jobban megmérjük ezt a háttérsugárzást. The latest one being the Planck satellite. A legutolsó ezek közül a Planck. And this is a picture of the difference in heat, the difference in temperature of the universe. Planckról elnevezett szatellit volt, és az a kép, amit itt láttok, ez a hőmérséklet különbségeket ábrázolja. And the remarkable thing is what we observe agrees with what's predicted to 1 part in 10,000. És az a nagyon érdekes dolog, hogy az, amit megfigyeltünk, az pontosan megegyezik azzal, amire számítottunk 1000 pontossággal. When theoretical predictions agree that well with observations, you begin to think the theory is true.
Amikor a megfigyelés ilyen mértékben egyezik az elmélettel, az előzetesen felállított elmélettel, akkor az ember elfogadja ezt, hogy ez egy igaz elmélet. So the temperature of the universe is exactly what you would expect if it started with a Big Bang. Azt találtuk, hogy az univerzum mostani hőmérséklete az pontosan akkora, mint amekkora lenne akkor, hogyha tényleg egy ősrobbanással keletkezett volna. And finally, the Big Bang predicts the amount of hydrogen and helium we should see in the universe. És végül az ősrobbanás meghatározza azt, hogy mennyi hidrogént és mennyi héliumot arányban találunk a világegyetemben. And again, the observations agree with the expectations. És ismét a megfigyelés összhangban van azzal, amit vártunk. So the observational evidence points to the idea that the universe had a beginning. Ezek alapján tehát a megfigyelés bizonyítja azt az elméletet, hogy tényleg volt egy kezdete a világegyetemnek. In addition to observations, theoretical physics points to the beginning of the universe. A megfigyelésen kívül az elméleti fizika is az ősrobbanást támasztja alá. Albert Einstein developed a theory that describes gravity called general relativity. Albert Einstein kidolgozott egy elméletet, ami a gravitációt magyarázza, és ez az általános relativitás elmélet. And his theory was expanded by other physicists up here. I don't know the name of them all. Azóta, nem mondom el mindegyiknek a nevét, de azóta több fizikus is épített az ő munkásságára. And the theory actually predicts that everything in this universe had an origin. És ez az elmélet azt jósolja, hogy mindennek, ami az univerzumban létezik, annak volt egy eredete. So the Big Bang is not the explosion of pre-existing material. Tehát az ősrobbanás az nem egy már létező anyagnak a szétrobbanása volt. Instead, the Big Bang is the origin of everything we know, space and time and matter and energy. Ehelyett az ősrobbanás a kezdete mindennek, amit csak ismerünk, a térnek, az energiának, az időnek, mindennek. And this creates philosophical questions. Ez filozófiai kérdéseket is felvet. John Gribben wrote this about the Big Bang. John Gribben a következőt mondta a Big Bangről. A legnagyobb probléma az univerzum eredetéről szóló ősrobbanás elmélete filozófiai, sőt még akár teológiai probléma is lehet. Mi volt a robbanás előtt? Because if the universe had a beginning, mert ha volt kezdete az univerzumnak, if even space and time had a beginning, hogyha a térnek és az időnek is volt kezdete, then whatever caused this universe can't be a part of this universe. Akkor bármi, ami okozta a világegyetem létrejöttét, nem lehet része annak. The cause has to be transcendent. Ennek az oknak transzcendensnek kell lennie. And this has tremendous implications. És ennek hatalmas következményei vannak. Robert Jastrow wrote this about the Big Bang. Robert Jastrow a következőt írta az ősrobbanásról. Annak a tudósnak, aki az egész életét az értelem hatalmába vetett hittel érte le, a történet rossz álomként ér véget. Ahogy a tudatlanság hegyét mászva már közel van a csúcshoz, amint az utolsó sziklán is felhúzza magát, egy csoport teológus üdvözli ott fent, akik már évszázadok óta ott ülnek. All right, so what we've learned by observing the universe, amit megtanultunk a világegyetem megfigyelése által, is that it seemed to have an origin. Az az, hogy úgy tűnik, hogy volt egy kezdete. And this is evidence for God, for me. És számomra ez Istenre mutató bizonyíték. Because this is also exactly some of the things the Bible says. Mert pontosan összhangban van azzal, amit a Biblia mond néhány helyen. Theologians, as Robert Jastrow said, have always said that the universe had a beginning. Ahogy Robert Jastrowtól olvastuk, a teológusok mindig is azt mondták, hogy volt egy kezdete a világegyetemnek. And the very first verse in the Bible says, "In the beginning, God created the heavens and earth." A Biblia legelső mondata úgy hangzik, hogy kezdetben teremtette Isten a mennyet és a földet. Another verse in the Bible says that the stuff of the universe did not exist at one time.
Egy másik helyen azt mondja a Biblia, hogy az anyag, amiből az univerzum áll, nem létezett mindig. Értjük, hogy a világokat Isten szava alkotta, úgyhogy a nem láthatókból állt elő a látható. Science has just learned that the stuff of the universe came into existence. A tudósok nemrég jöttek rá, hogy hogyan keletkezett a világegyetem, hogy keletkezési pontja volt. And then finally the Bible also says that time actually had a beginning. És aztán végül a Biblia azt is mondja, hogy az időnek is volt kezdete. Paul writes that grace was given before the beginning of time. Azt mondja Pál apostol egy helyen, hogy saját végzéses kegyelme szerint, amelyet még az idő kezdete előtt Krisztus Jézusban adott neki. So scientific discoveries point in the same direction as what people who believe in God has pointed in for a long time. Tehát a tudományos bizonyítékok azok pontosan ugyanarra mutatnak, mint amit a teológusok már nagyon régóta hittek. So that's the origin of the universe. Tehát ez a világegyetem keletkezése. Now let's talk a little bit about the design in the universe. Most beszéljünk egy kicsit a világegyetem tervezettségéről. I want to talk about something called the anthropic principle. Most szeretnék egy olyan dologról beszélni, amit úgy szoktunk nevezni, hogy az antropikus elv. And it's the idea that many of the parameters in the universe seem to be fine-tuned to allow humans to exist. És ez az a gondolat, hogy nagyon sok minden, amit magunk körül látunk, úgy tűnik, hogy nagyon finoman úgy van hangolva, hogy létezhessen a világegyetem. There are at least 100 of such parameters. Legalább 100 ilyen paraméter létezik. It's as if you had a panel with 100 knobs. Ez körülbelül azt jelenti, hogy ha lenne egy panel előttünk, amin lenne 100 darab ilyen potméter, vagy ilyen hogy mondják ezt magyarul? Gomb. And if you turn the knob one way or another, you get a universe that's inhospitable to life. És hogyha ebből a 100-ból bármelyik gombot is egy picit elcsavarod, akkor abban a pillanatban nem fog létezni a világegyetem. So I just want to describe a couple of those parameters. És ebből a 100-ból most csak néhányat szeretnék elmondani. One is the strong nuclear force, which I study in my research. Az egyik ezek közül az erős nukleáris erőnek a mértéke, ez az egyik dolog, amivel én foglalkozom. The strong nuclear force holds quarks together in neutrons and protons together in the nucleus. Az erős nukleáris erő az, ami összeragasztja a kvarkokat a neutronokban és protonokban, illetve amik a neutronokat és ami a neutronokat és a protonokat is összeragasztja az atomokban. And it's because of the exact strength of the strong nuclear force that we have the periodic table. És mivel ez az erő pontosan annyira, vagy ennek az erőnek a mértéke pontosan az, ami, ezért létezik a periódusos rendszerünk. If I was to make the strong nuclear force 2% stronger, there'd be no hydrogen. Hogyha az erős nukleáris erőt 2%-kal erősebbre állítanám, akkor nem létezne hidrogén. Of course, we need hydrogen. H2O is water. Természetesen a hidrogénre szükségünk van, például a H2O az a víz. And the sun burns hydrogen as fuel. És a napnak az üzemanyaga az a hidrogén. If I was to make the strong nuclear force 5% weaker, hogyha az erős nukleáris erőt 5%-kal gyengébbre csavarnám, then the periodic table would look like this. Akkor így nézne ki a periódusos rendszer. Only hydrogen. Csak hidrogén That would létezne. make chemistry class really easy. Könnyű lenne a kémia óra. Another parameter that's finely tuned is how carbon is formed. Egy másik ilyen paraméter, ami nagyon pontosan finom hangolva van, az a szénnek a keletkezése. So all life is based on carbon. Természetesen minden életforma a szénre épül. And the carbon that you and I are made of came from stars as they died. És az a szén, amiből ti, meg én is állunk, ami minket létrehozott, az haldokló csillagokból született. Like everything, stars have a lifetime. Ugyanúgy, ahogy minden másnak, a csillagoknak is van egy életkora. They're born, they live for a while, and they die. Megszületnek, élnek egy darabig, aztán meghalnak. And part of the process of their death is creating the carbon that you and I are made of. És az a folyamat, ahogyan meghalnak, hozza létre a szén elemet, amiből mi felépülünk.
You're poetically made of stardust. Tehát tényleg, ahogy a költők mondják, csillagporból vagyunk. And the process of creating carbon as stars die is very complicated. És az a folyamat, ahogyan a haldokló csillagok létrehozzák a szén elemet, az egy nagyon bonyolult folyamat. It happens through a number of steps called nuclear resonance states. Az a folyamat, amilyen lépésekből összeáll, az milyen? Magrezonancia állapotok. Hogy nem jutott eszembe? And again, it's a remarkable mechanism. Just you can go ahead. És ismét csak ez egy nagyon figyelemre méltó mechanizmus. Következőt olvashatjuk róla. Ha a szén rezonancia szintje 4%-kal magasabb lett volna, akkor lényegében nem létezne szén. Ha ez a szint az oxigénben csak 0,5%-kal lett volna magasabb, akkor gyakorlatilag az összes szén oxigénné alakult volna. Szénbőség nélkül se én, se önök nem lennének itt ma este. We've actually studied this process more. Tulajdonképpen ezt mélyebben is megfigyeltük, vagy kutattuk ezt a folyamatot. Remember, every neutron and proton is made of quarks. Emlékezzetek, minden neutron és proton kvarkokból áll. And we call those quarks inside a neutron and proton light quarks. És ezeket a kvarkokat fénykvarkoknak nevezzük. And it turns out that if you change the mass of the quarks by just a small amount, you don't get oxygen and carbon. De hogyha ezeknek a kvarkoknak ezeknek a kvarkoknak a tömegét, ha egy icipicit megváltoztatjuk, akkor nem fogunk szenet meg oxigént kapni belőle. So this is recent research on how we get the nuclear resonance states. Erre jutott a következőre jutott a fénykvarkok vizsgálata, amit most olvashatunk. Arra az eredményre jutottunk, hogy 2-3% változás a fénykvark tömegében komoly problémákhoz vezetne az univerzumban felelhető szén vagy oxigénbőségét illetően. So if I take the mass of these quarks and turn the knob 2 or 3%, you and I don't exist. Hogyha fogjuk ezt a gombot, ami ezeknek a kvarkoknak a tömegét állítja be, és egy icipicit elmozdítjuk, abban a pillanatban nem léteznénk. And there are over 100 such parameters. És 100-nál több ilyen paraméter van. And scientists are amazed by this. A tudósokat lenyűgözi ez a tény. They write statements like these. Ilyen dolgokat mondanak róla. Oly sok furcsa véletlen van, amely szükséges az élet létrejöttéhez, hogy valamilyen fajta erre adott magyarázat elengedhetetlennek tűnik. Illetve egy másik. Számomra erőteljes bizonyítékok vannak amellett, hogy valami van a színfalak mögött. Mintha valaki finom hangolta volna a természetben található állandókat, hogy létrehozza az univerzumot, a tervezettség benyomása túláradó. The scientists that I'm quoting are atheist or agnostic. They don't believe in God. Azok a tudósok, akiket én itt idézek nektek, ezek mind ateisták vagy agnosztikusak, akik nem hisznek Istenben. But they see things like fine-tuning and design in what they observe. De látják ezeket a finom hangolásra, vagy finom hangolás jeleit, vagy tervezettségre utaló jeleket abban, amit megfigyelnek. So I've talked about the origin of the universe and the design in the universe. Beszéltünk az univerzum eredetéről, az univerzum tervezettségéről. Let me finally talk about the rare earth. Végül hadd beszéljek a ritka föld elméletről. Now, if you're a science fiction fan and you watch Star Wars or Star Trek, you know that there are people like us all over the universe. Hogyha szeretitek a sci-fit, és nézitek mondjuk a Star Wars-t vagy a Star Trek sorozatot, akkor azokból megtudhatjuk, hogy hát a világegyetem tele van hozzánk hasonló lényekkel. But it's interesting to ask, what would it actually take to make a planet like the Earth? De jó kérdés, amit feltehetünk, hogy mi kell ahhoz, hogy egy Földhöz hasonló bolygó létezzen. A planet that can support what I'm going to call higher life forms. Egy olyan bolygó, ami úgy fogom nevezni, hogy a magasabb rendű életformákat létre tudja hozni. Now by higher life forms I mean anything more complex than bacteria. És a
Magasabb rendű életformák alatt azt értem, hogy minden, ami a baktériumok feletti szinten van. We know bacteria can thrive under almost any conditions. Tudjuk, hogy a baktériumok majdnem minden, bármilyen körülmény között meg tudnak telepedni. But it's much more challenging to create an environment for something more complex than bacteria. Viszont sokkal nagyobb kihívást jelent olyan környezetet teremteni, amiben a baktériumoknál magasabb rendű életformák is meg tudnak élni. First, you need to be in a spiral galaxy. Először is egy spirálkarokkal rendelkező galaxisban kell lennie a bolygónak. Only about 10% of the galaxies in the universe are spiral galaxies. Az univerzumban létező galaxisoknak csak 10%-a ilyen. Other galaxies would not be able to support higher life forms due to the amount of radiation and star formation. Másfajta típusú galaxisok nem tudnának ilyen bolygóknak otthont adni a túl magas sugárzás és az állandó csillagkeletkezés miatt. So this is what our Milky Way galaxy would look like if you were far from it. Hogyha valaki messziről ránézne, akkor a tejút az így nézne ki. The stars form these spiral patterns. És azok a spirálkarok, azok csillagokból állnának. Too close to the center, there's too much radiation. A központhoz túl közel, túl magas a sugárzás. And too far from the center, there's not enough heavy elements. Túl messze a központtól egyszerűen kevés a magasabb atomszámú elemeknek a jelenléte, vagy aránya. So there's a ring where you could put a planet like the Earth called the galactic habitable zone. Csak egy ilyen gyűrű van, ami az úgynevezett galaktikusan lakható zóna, ahol egy földtípusú bolygó létre tud jönni. And our sun is right in the center of that ring. És a nap az pontosan a közepén van ennek a zónának. You can't be orbiting any star if you want a planet like the Earth. Nem lehet akármilyen csillag körül keringeni, hogyha egy ilyen földtípusú bolygót szeretnénk. The star has to be a class G star, Egy úgynevezett G-típusú csillagnak kell lennie, which burns stably enough over a long period of time to support life. ami elég hosszú ideig, elég stabil módon égeti az üzemanyagát, hogy létrejöhessen az élet. Most stars are binary stars, which are two stars orbiting each other. A legtöbb csillag az ilyen ikercsillag, ahol két csillag kering egymás körül. But for higher life forms, you need a star like our sun, which is called a bachelor star. It doesn't orbit anything else. A Föld típusú bolygó létrejöttéhez viszont ilyen egyedülálló csillagra van szükség, mint például a nap. Our sun is also what we call a third generation star. Aztán a mi napunk az egy úgynevezett harmadik generációs csillag. First generation stars were only made of hydrogen and helium. Az első generációs csillagok azok csak és kizárólag hidrogénből és héliumból. And as they died, they created some heavy elements. És ahogy meghalnak, néhány nehéz fémet, meg nehéz elemet hoznak létre. And those heavy elements formed second generation stars. És aztán ezek az elemek hozzák létre a második generációs csillagokat. And when they died, their remnants formed third generation És stars. aztán amikor ezek meghalnak, a maradványukból aztán létrejönnek a harmadik generációs csillagok. And third generation stars are the first kind of star that can have a planet like the Earth. És a harmadik generációs csillag az a típus, amelyiknek olyan bolygója lehet, mint a Föld. So if you start with a Big Bang and want to create a planet like the Earth, it takes a minimum of 9 billion years. Tehát ennek következtében, hogyha az ősrobbanással indulsz el, és egy Föld típusú bolygót szeretnél létrehozni, akkor ehhez olyan csillagra van szüksége, amelyik legalább 9 milliárd évvel az ősrobbanás után keletkezett. So the planet Earth was actually formed in the shortest amount of time it would take to make a planet like the Earth. The planet Earth was actually formed in the shortest amount of time that it would take to make a planet like the Earth. Ezek alapján a Föld bolygó keletkezése a lehető legrövidebb idő alatt történt meg, ami alatt egy Föld típusú bolygó létrejöhetett. Our planet has so many parameters that are finely tuned, it would take hours to talk about them all.
És annyi ilyen finom hangolt paraméter van, hogy órákig tartana, ha szeretném nektek végig sorolni őket. Things like its size, Például a Föld mérete, how fast it rotates, mennyire gyorsan forog, its angle of tilt, milyen szögben hajlik a tengelye, the percentage of water, hány százalék víz van rajta, and even tectonic activity is required for higher life forms. és még a tektonikus mozgásoknak is ott kell lenniük ahhoz, hogy magasabb rendű élet létrejöhessen. Things like the moon and Jupiter play key roles in having a planet like the Earth. A holdnak is, a nagy holdnak, illetve egy Jupiter típusú nagy bolygónak is óriási szerepe van abban, hogy az élet létrejöhessen a Földön. The moon stabilizes the tilt of the Earth actually. A hold például a Föld forgásának, a tengelyének a hajlásszögét stabilizálja. So we live in a remarkable planet actually. Tehát egy nagyon figyelemre méltó bolygón élünk igazából. Two University of Washington professors write this about our planet. Két professzor a következőt írta a bolygónkról. Ha valamilyen istenféle lénynek lehetősége lenne arra, hogy tervezzen egy eseménysorozatot azzal a céllal, hogy lemásolja a mi édenkertünket, akkor az a hatalom rettentő nagy feladattal állna szemben. Valószínűtlen, hogy a Föld valaha is lemásolható lenne. So we live on a very rare planet. Tehát egy nagyon ritka bolygón élünk. And scientists see this and again make statements. És a tudósok látják ezt, és újra csak különböző megállapításokat tesznek. Például, mint a következő, a tények józanésszel való interpretációja azt mutatja, hogy egy szuperintelligencia belebohóckodott a fizikába, a kémiába és a biológiába, és így nincs említésre méltó vak erő a természetben. A tényekből levezethető számok számomra oly túláradóan nyilatkoznak, hogy ezt a konklúziót szinte megkérdőjelezhetetlenné teszik. There's a physicist who say the facts of physics seem to indicate some super intellect. Tehát van egy fizikus, aki azt mondja, hogy a fizikai tények azok egy szuperintelligens személyre mutatnak. So go ahead and read that too. Aztán a következő, erősen valószínűtlennek tartom azt, hogy ilyen szintű rendezettség a káoszból jött volna. Szükséges, hogy legyen egy rendezőel. Isten számomra egy rejtély, de a legjobb magyarázat a létezés csodájára, arra, hogy miért létezik valami, ahelyett, hogy nem létezik semmi. So scientists ask the question, how could you have such an improbable universe? És a tudósok felteszik azt a kérdést, hogy lehetséges az, hogy ennyire nem valószínű világegyetemben élünk. And I want to let you know some of the ideas that scientists have come up with. És szeretnék néhányat felsorolni azokból az elgondolásokból, amikkel előálltak a tudósok. Let's first talk about what Tipler and Barrow wrote, who wrote the anthropic cosmological principle. Például Tipler és Barrow az antropikus kozmológiai alapelvet vetette fel. So they believe the universe is so well designed that there must be a real designer. Ők azt mondják, hogy annyira jól van megtervezve az univerzum, hogy kell, hogy legyen egy tervezője. But they also believe that humans are the only intelligent life in the universe. Abban is hisznek, hogy az emberiség az egyetlen intelligens életforma az univerzumban. And they don't believe in God. Nem hisznek Istenben. So if the universe requires an intelligent designer, and there is no intelligence and there is no God, who creates the universe? Viszont, hogyha nincsen ilyen szuperintelligens tervező, akkor nincsen Isten. And their conclusion is that humans will evolve to a place where they become like God. És ebből az a következtetésük, hogy ezek szerint az emberiség fejlődik egy ponton egy ilyen istenszerű állapotra. And then humans will reach back in time and create the universe for themselves. Aztán visszamegy az időben és megteremti saját maga számára az univerzumot.
Another idea about such an improbable universe is maybe there are a whole bunch of universes. Aztán egy másik elmélet, ami megpróbálja ezt megmagyarázni, azt mondja, hogy valószínűleg rengeteg másik világegyetem létezik. And we just happen to live in the one that can support life. És mi úgy alakult, hogy abban élünk, amelyik képes élet létrehozására. Another possibility is that there really is an intelligent designer. Egy másik elképzelés azt mondja, hogy tulajdonképpen létezik egy intelligens tervező. But this is where the evidence leads. Either there's multiverses or intelligent designer or humans create the universe for themselves. De tulajdonképpen ezekre a következtetésekre tud jutni az ember a bizonyítékok alapján, vagy létezik egy tervező, vagy rengeteg másik univerzum létezik, vagy pedig az emberiség ment vissza az időben és teremtette meg maga számára a világegyetemet. So let me just review what I've said. Hadd foglaljam össze azt, amit eddig elmondtam. The Big Bang origin seems to indicate a transcendent beginning. Az ősrobbanás egyfajta transzcendens kezdetre utal. The anthropic principle indicates the universe is designed. Az antropikus alapelv alapján úgy tűnik, hogy tervezett az világegyetem. And the rare earth may indicate that humans are special somehow. A ritka földelmélet pedig azt mutathatja, hogy az emberiség valamilyen módon különleges. Now, scientists are aware of these conclusions A tudósok tisztában vannak ezekkel a konklúziókkal, and continue to write books to try to address these issues. és újabb könyveket írnak, amikkel megpróbálják feldolgozni ezeket a témákat. Two recent books are The Grand Design by Stephen Hawking and A Universe from Nothing by Larry Krauss. Ezek közül kettő, a Stephen Hawkingnak a Grand Design című könyve, illetve a Lawrence Kraussnak a Universe from Nothing. And I just want to talk a little bit about what their ideas are about these issues. És hadd beszéljek egy picit arról, hogy ők milyen elképzeléseket vetnek fel ezekkel a témákkal Because kapcsolatban. it gives some idea of what the smartest people in the world think about the things I've been talking about. Hogy lássátok, hogy a világ legokosabb emberei mivel jönnek elő ezeknek a témáknak a megoldásaként. So in his book, The Grand Design, Stephen Hawking proposes that the universe doesn't really have an origin. A Grand Design című könyvében Stephen Hawking azt veti fel, hogy tulajdonképpen nincs is kezdete a világegyetemnek. And he proposes something called the no boundary condition. És egy olyan dolgot vet fel, ami a határ nélküli kondíció, amit ennek nevez. But when you graph the no boundary condition, it's clear that the universe would still have a beginning. When you graph? Yeah, if you look at the math or something, I don't know. Hogyha az ember ábrázolja ezt a dolgot, akkor arra jut, hogy that it would not have. It would still have a beginning. Okay. Yeah. Hogyha ábrázoljuk, mondjuk matematikailag, akkor arra jutunk, hogy még mindig lenne kezdete a világegyetemnek. And he proposes that the answer to the anthropic principle is there are many universes. És azt mondja, hogy az antropikus elvre pedig az a válasz, hogy multiverzumok léteznek, hogy nagyon sok univerzum van. Now it's important to understand that these ideas are scientific, for there's no evidence for them. Nagyon fontos, hogy tudjuk és észrevegyük, hogy ezek az elméletek nem tudományos elméletek abban az értelemben, hogy semmi bizonyíték nincs mellettük vagy ellenük. Scientific ideas are always based on observation. Mert ezzel szemben a tudományos elméletek mindig megfigyelésen alapulnak. These ideas are speculation to try to get out of the plain conclusion that there is a God. Ezek az elméletek tulajdonképpen nem mások, mint olyan spekulációk, amikkel megpróbálnak az emberek elmenekülni attól a konklúziótól, hogy létezik Isten. Now some of these ideas may actually turn out to be true. És elképzelhető, hogy ezek közül valamelyik igaznak bizonyul. But even if so, this may still be the way that God created the universe. De még ha ez így is van, akkor is tulajdonképpen csak arra jutunk el, hogy megtaláljuk a módját, hogy Isten hogyan teremtette a világot, abban hiszünk, hogy Isten. So one of the problems with these theories is they're not very well developed.
És persze a probléma ezekkel az elméletekkel az, hogy nincsenek túl jól kidolgozva. And until they are, we don't really know what they predict. És amíg nincsenek jól kidolgozva, addig azt sem tudjuk, hogy mit jósolnak. And until there's observational evidence for them, they're not really science. És addig, amíg nem bizonyulnak igaznak a jóslataik, és nem egyeznek a megfigyelésükkel, addig ez tulajdonképpen nem nevezhető tudománynak. So I'm actually exploring the possibility of some of these ideas at CERN. Tulajdonképpen, amit én csinálok a CERN-ben, az bizonyos értelemben nem más, mint ezeknek az ötleteknek az igaz vagy hamis voltának a bebizonyítása. So his idea about the rare earth, that there are a lot of planets, so one must be suitable for life. A ritka föld elmélethez az a hozzáfűzni valója, hogy sok bolygó létezik, közülük az egyiken létezhet élet. But this is really a naive statement. Ez egy elég naív megállapítás. Because you can actually do a quick calculation about the probability of finding a planet like the Earth. Mert elég gyorsan ki lehet számolni annak a valószínűségét, hogy mennyi az esélye egy ilyen Földhez hasonló bolygó létrejöttének. Something we call in physics a back of the envelope calculation. Egy olyan dolog, amit mi úgy mondunk, hogy egy olyan számítás, amit akár egy szalvétán is el lehet végezni. It's an educated guess. Ez egy olyan jó kis, körülbelül ilyen ökölszabályon alapuló, elég jó közelítésű találgatás. So these are some of the things I've talked about. Itt van néhány dolog, amiről beszéltem. You need a spiral galaxy, which is 10%. Spirál galaxisra van szükség, annak 10% az esélye. You need to be in the right place in the galaxy, which is about 20%. Megfelelő távolság kell a galaktikus középponttól, ez kb. 20%-ra igaz a galaxisok között. There's a partial list. Ez nem teljes ez a lista. Here's the full list. Itt van a teljes lista. So scientists have actually found 322 things that are required to truly make a planet like the Earth. Tudósok összesen 322 olyan tényezőt találtak, aminek mindegyiknek igaznak kell lennie ahhoz, hogy egy Földhöz hasonló bolygó létrejöhessen. And a quick calculation gives a probability of 1 part in 10 to the 304th. És ez a bizonyos gyors számolás, ez azt az eredményt hozza, hogy annak az esélye, hogy ezek egyszerre mind igazak legyenek, 10 a mínusz 304-en az egyhez az esélye. There are a lot of planets in the visible universe. Nagyon sok bolygó van a látható világegyetemben. But the probability of finding one like the Earth is small. Mégis annak az esélye, hogy egy Földhöz hasonlót találunk, hát mondjuk, hogy kicsi, 10 a mínusz 282. So this points to the possibility that Earth is unique. Ez arra a lehetőségre utal, hogy a Föld az tényleg egyedülálló. And then maybe humans are special somehow if Earth is unique. És hogyha a Föld egyedülálló, akkor lehet, hogy az emberek is azok. So, how strong is the scientific evidence for God? Mennyire erősek az Isten mellett szóló tudományos bizonyítékok? If you understand the evidence and you don't believe in God, then you could believe that humans start the universe for themselves. Ha az ember nem hisz Istenben, akkor hihet abban az elméletben, hogy az emberiség visszament és megteremtette az univerzumot. Or you could believe that there are many universes for which there's no evidence for. Vagy hihet abban, hogy rengeteg univerzum létezik, amire nincsen bizonyíték ellene vagy mellette. And even if so, they could still all be created by God. De ha még igaz is ez, attól még azokat is teremthette Isten. And these ideas aren't based on science, for there's no observations for them. És ezek az elképzelések nem tudományos elképzelések abban az értelemben, hogy nincsen rájuk mutató bizonyíték, They're really philosophical statements. hanem filozófiai állítások. So let's take one more step. What if the universe is designed? Tegyünk még egy lépést, mi van akkor, hogyha a világegyetem tervezett? So Paul Davies, who's a physicist who doesn't believe in God, wrote this remarkable statement. Paul Davies, aki egy olyan tudós, aki nem hisz Istenben, a következő érdekes megállapítást tette. Ha a fizika tervezés eredménye, akkor az univerzumnak van célja, és a modern fizika eredményei erősen azt sugják nekem, hogy ebbe a célba mi is beletartozunk.
Notice what he says, the evidence of physics suggests that humans have a purpose. Tehát vegyük észre, amit mond, hogy a fizikai bizonyítékok arra mutatnak, hogy van célja a világegyetemnek. Once again, this is the same physics comes to the same conclusion that religious people have been saying all along. És még egyszer, a fizika úgy tűnik, hogy ugyanarra a következtetésre jut, amit a hívő vallásos emberek mindig is mondtak. 2700 years ago, King David pondered the same question about humans. 27 évvel, 2700? Oké, 2700 évvel ezelőtt Dávid király ugyanezen gondolkozott. Ha látom az eget, kezed alkotását, a holdat és a csillagokat, amelyeket ráhelyeztél, micsoda halandó, mondom, hogy törődsz vele, és az ember fia, hogy gondod van rá. And again, the prophet Zechariah marveled that humans seem to be special somehow. És ehhez hasonlóan Zofóniás azon elmélkedett, hogy az emberek valamiképpen különlegesek lehetnek. Azt mondta, hogy veled van Istened, az Úr, ő erős és megsegít. Repesve örül neked, megújít szeretetével, újjongva örül neked. So, for some scientists, this kind of evidence has caused them to actually believe in God. És vannak olyan tudósok, akiket ezek a bizonyítékok arra vittek, hogy elkezdjenek hinni Istenben. Alan Sandage was an atheistic scientist who saw this evidence and eventually became a Christian. Alan Sandage egy ezek közül a tudósok közül. Yeah. A tudományos ismereteim juttattak arra a következtetésre, hogy a világ sokkal összetettebb, mint a tudomány. Csak a természet felettin át érthetem meg a létezés titkát. Go ahead and read this one too. Következő, ahogy áttekintem a bizonyítékokat, kitartóan visszatér a gondolat, hogy valami természet fölötti cselekvőnek, vagy inkább nagybetűvel cselekvőnek kell ott lenni. Lehet, hogy véletlenül, akaratunk ellenére belebotlottunk egy felsőbb lény létezésének bizonyítékába. So when I look at the origin of the universe, the design of the universe, and the planet Earth, amikor ránézek a világegyetem kezdetére, tervezettségére és a Föld ritka bolygóra, I come to the conclusion that it's strong evidence that maybe there is a God who created it, who cares about humans. Én arra jutok, hogy elég erős bizonyítékok támasztják alá azt, hogy lehetséges egy olyan Isten, aki megteremtette a Földet. So modern science doesn't support the idea that there is no God. Tehát a modern fizika nem támogatja azt az elképzelést, hogy nincsen Isten. The things that we've discovered actually fall right in line with the idea that there is a God. Hanem azok a dolgok, amiket találtunk, pont azt tűnnek megerősíteni, hogy létezik Isten. So this is my conclusion. Tehát az én végkövetkeztetésem az, hogy a modern tudományok bőséges bizonyítékot szolgáltatnak egy transzcendens, intelligens tervező létezésére, aki megteremtette a világegyetemet, és célja van az emberiséggel. Thank you for your attention. I'd love to answer questions that you have. Köszönöm a figyelmeteket, és nagyon szívesen válaszolok kérdésekre, hogyha vannak. Köszönjük szépen Mike-nak, majd egy kis pillanat múlva lesz lehetőségetek a kérdéseket tegyetek fel neki. Amikor bejöttetek, akkor biztos nagyon figyeltetek, hogy ne üljetek rá ilyen kis kártyákra, amik széketeken voltak. Hát ez az erdélysztudent.hu, ugye amint látjátok a kijelzőn, és válaszol az életnek kérdéseire. Ezen a weblapon sok kérdés témakör bent kaphattok válaszokat, és tehettek föl ti is kérdéseket. Az egyik például a hitnek és a tudománynak a kapcsolata. És lehet is kezdeni kérdéssel, hogyha valakinek van. Lehet magyarul is kérdezni, szerintem akkor én
fülbesúgva fordítok meg. Szerintem milyen idős a Földünk? The Earth is about 4.5 billion years old, and the universe is about 14 billion years old. A Föld körülbelül 4,5 milliárd éves, az univerzum olyan 14 milliárd körül. All right, so you mentioned something about like, you know, the whole third generation stars and all that, and Yeah. So can you like? so I have to like partition the question. Okay. So I'm asking about the third generation stars. Arról, hogy harmadik típusú vagy harmadik generációs csillagok. And you said there must have been first generation stars and then second Vannak generation stars. első generációs, második generációs. Which means that they had to die for that one to appear. I mean, to Ami be azt is jelenti, created. hogy az első generációsnak meg kellett halnia, hogy a második generációs megjelensen. From my understanding of what I learned, at least, doesn't a star dying, doesn't that create like a supernova? Nem úgy van, hogy amikor egy csillag meghal, akkor egy szupernova keletkezik? So wouldn't that mean that basically like an entire system of planets or whatever was there before that had to be blown to bits and destroyed to hell or whatever until, and then another one was reborn after that? Can you just like elaborate a little bit about it or something? Ezt lehetne egy kicsit kifejteni, mert ez mint hogyha azt jelenteni, hogy egész csillag generációknak kell szétrobbannia a nagy semmiben, mielőtt bármi létrejöhetne második, harmadik generáció. Just like humans, stars can die different kinds of death. Ugyanúgy, ahogy az emberek, a csillagok is különböző módokon tudnak meghalni. And one of those kinds is a supernova. És ezek közül az egyik az a szupernova robbanás. And in fact, supernova deaths are very important for third generation stars. És igazából a szupernova halál nagyon fontos a harmadik típusú vagy harmadik generációs csillagok születéséhez. We can look at the composition of our solar system Megnézhetjük naprendszer összetételét, and actually determine approximately the number of supernovas that made the material in our solar system. és ebből körülbelül meg tudjuk mondani, hogy hány szupernova robbanása hozta létre a mi naprendszerünket. Now, as you say, if you have a supernova nearby, you're in trouble. Persze az egyik dolog, amit szerintem mond az, hogy ha közelünkben robban egy szupernova, az bizony elég nagy baj. So this actually seems to be another fine-tuning argument. Úgyhogy tulajdonképpen ez a dolog, amiről most beszélünk, ez tulajdonképpen lehet még egy ilyen finom hangolás melletti, vagy még egy paraméter. The number of supernovas required to create the Earth is more than what we could tolerate now. Azoknak a szupernova robbanásoknak a száma, I'm not sure if I get this. So if there were that number now, we'd be in trouble. We'd destroy the Earth. A lot of supernovas. Oké, hogyha túl sok szupernova robbanás lenne, akkor ez egyszerűen szétrobbantaná a Földet is. So in order to have a third generation star that can create an Earth, you need lots of supernovas in the past and not many now, basically. Tehát egyszerűbben mondva, ahhoz, hogy egy földtípusú bolygó létrejöhessen, ahhoz a múltban sok szupernova robbanásnak kellett lennie, most viszont nem szabad, hogy robbanjon a közelünkben. So that's what's happened to create Earth. És tulajdonképpen ez történt, és így jött létre a Föld. Thanks a lot. Most hátul a fiatalember, és akkor lehet többet is kérdezni. Először ott láttam egy kezet, aztán itt, és akkor utána majd. Oké, visszatérve az első kérdésre, ebben az esetben neki milyen magyarázata van, vagy hogyan közelíti meg ezt az ellentmondást, amit a teológusok azt mondják, hogy 6000 éves a Föld körülbelül, vagy mint a maximum 10. So most modern theologians don't say the Earth is 6,000 years old. A legtöbb modern teológus nem mondja egyébként azt, hogy a Föld 6000 éves lenne. And one of the key questions for theologians, És a teológusok számára az egyik kulcskérdés, which many of you may not care about, amivel lehet, hogy a legtöbben nem is igazán foglalkoztok, vagy ez nem érdekel. but those who believe in the Bible says the Earth was created in 6 days.
De azok számára, akik hisznek a Bibliában, a Biblia azt mondja, hogy 6 nap alatt lett teremtve a világ. But you have to ask the question, what does day mean in the De context? fel kell tenni a kérdést, hogy mit jelent az a szó, hogy nap ebben a szövegkörnyezetben. So I don't know how this will translate, but in English you can say it's a beautiful day. Nem tudom, hogy magyarul ez kijön-e, de angolban lehet, azt mondhatja az ember, hogy gyönyörű napunk van. And in that context, day means right now. És ebben a kontextusban az a szó, hogy nap, az azt jelenti, hogy most éppen. For it might have been, rainy an hour ago. Lehet, hogy ez egy gyönyörű nap, ez lehet, hogy azt jelenti az angolban, hogy egy órával ezelőtt akár esett az eső. Or the word day can mean a period of time. Aztán a nap az jelenthet egy bizonyos időszakot. I mean, we might say something like in the day of the dinosaur. Például a dinoszauruszok napjában, vagy napjaiban. And mean millions of years. Ami millió és millió évet jelenthet. So, scholars who study ancient Hebrew A tudósok vagy kutatók, akik az ősi héber nyelvet tanulmányozzák, will say that the best understanding of the Hebrew word yom, which means day, azt mondják, hogy a legjobb megértése, vagy legjobb megértésük szerint a jelentése annak a szónak, hogy yom, ami héberül azt jelenti, hogy nap, that actually the best understanding of the context is not 24 hours. a legvalószínűbb vagy legjobb megértésünk szerint ez nem 24 órás napot jelent. And I could go into detail, but I won't. I mean, Elég mélyre mehetnék ebben, most nem nagyon I szeretnék. could quote Hebrew scholars who say the day doesn't mean 24 hours in Genesis. Tudnék több héber tudóst idézni, akik azt mondják, hogy ez nem 24 órát jelent ez a nap. So I believe each day in Genesis is a long period of time. Azt gondolom, hogy ott abban a szövegben egy nap az nem 24 órára utal, hanem egy hosszabb időszakra. So then it's correct to say God created the universe in 6 days. Úgyhogy ilyen értelemben helyesen mondhatja az ember azt, hogy Isten 6 nap alatt teremtette a világegyetemet, Or 6 periods of time, vagy 6 időszak alatt, which is compatible with a universe being 14 billion years old. ami nem zárja ki azt, hogy 14 milliárd éves legyen. And it isn't twisting the language in any way. És nem csavarja ki a szöveget, vagy a szöveg jelentését bármilyen módon. The best scholars will say that that the language allows that or means that. A legjobb kutatók azt mondják, hogy azok a mondatok és azok a szavak megengedik ezt a típusú értelmezést. Okay? Yes, I'm very curious that as a scientist, what do you think about evolution and the origin of our species? Nagyon kíváncsi lennék, hogy tudósként mit gondol ön a evolúcióról, és mi volt a vége? The origin of A fajok eredetéről. My answer may surprise you. Lehet, hogy meglepő lesz a válaszom. So as a Christian, I think evolution is a real possibility. Én keresztényként is azt mondom, hogy az evolúció egy létező lehetőség. As a physicist and not a geneticist or biologist, Egy fizikusként, aki nem genetikus vagy biológus, I actually have some problems with the scientific evidence for evolution. van néhány problémám az evolúciót támogató tudományos bizonyítékokkal. The amount of information stored in DNA is phenomenal. A DNS-ben tárolt információ mennyisége elképesztő. And it's hard for me to accept that simply natural random mutation and natural selection can develop that amount of information. És számomra nehéz elképzelni, hogy pusztán a természetes szelekció és a mutációk ezt az információtömeget létre tudták volna hozni. So I'm not a biologist or a geneticist, but I read a lot about this subject. Nem vagyok sem biológus, sem genetikus, de elég sokat olvasok erről a témáról. And again, my problems are scientific. És csak szeretném hangsúlyozni, hogy a problémáim tudományos természetűek. And we could go into those. So I think evolution is probably true, but I'm not convinced. Ebbe bele lehetne menni,
De röviden azt mondanám, hogy igen, elképzelhető, valószínűleg igaz az evolúció, de azért vannak komoly problémák vele. But by not convinced, because physics is a lot easier than biology. De azt gondolom, hogy a fizika sokkal könnyebb és egyszerűbb, mint a biológia. Okay. Does that answer your question? Yes. Good. Akkor itt a fiatalember is. Oh man, I have so many questions, dude. Well, let's talk afterwards. Yeah. I'll stick around and we'll talk. Egy valódi megbeszélve. Pont most velünk a telefon. A Bibliában úgy van, hogy tehát le van írva, hogy Isten elnevezte a világosságot nappalnak. A sötétséget éjszakának. És utána leírja, hogy így lett nappal, így lett éjszaka. És utána írja, hogy első nap. És hogy, tehát hogyha ugye a Föld az forog, így lesz nappal és így lesz éjszaka. És utána oda is van írva a Biblián, hogy ez az első nap, tehát akkor az 24 óra kell, hogy So, I can give about a 1 hour talk on Genesis and science. Tudnék egy egyórás előadást tartani a Mózes első könyve és a tudomány kapcsolatáról. And I've probably studied that subject longer than I've studied quarks. Azt gondolom, hogy többet tanulmányoztam, illetve régebb óta tanulmányozom azt a témát, mint a kvarkokét. I don't know how to answer the question briefly. De az a baj, hogy nem tudom, hogy hogyan lehet erre röviden válaszolni. I mean, just let me assure you that people who believe very strongly that the Bible is true and God's Word and understand the Hebrew language say that it doesn't have to mean 24 hours. And the details we can talk about. Nagyon röviden csak annyit tudok mondani, hogy olyan emberek, akik nagyon jól értik a Bibliát és nagyon jól értik a héber nyelvet, azt mondják, hogy nem kell, hogy ez 24 órát jelentsen. Beszélhetünk erről utána. So I don't want to dismiss the question, and there's good answers. It's just I'm not sure this is the best forum to necessarily discuss all the details. Nem szeretném lesöpörni az asztalról ezt a kérdést, meg tényleg rengeteg érv van, de azt érzem, hogy nem ez a megfelelő fórum most ennek a kérdésnek a megvitatására. I can also come talk to me afterwards. I'll point you to a website and some literature, and we'll talk a little bit about it. Gyere majd oda a végén, és akkor szívesen ajánlok weboldalakat, meg könyveket, amik segíthetnek tovább kutatni ebben a témában. So we have seen a few numbers about the possibility of Earth type or kind. Van néhány bizonyítékunk, vagy számunk, ami a föld típusú bolygó keletkezéséről beszél. But I believe that it was thanks to God, but once it's happened, so we found one thing what is like Earth. So my question is, maybe it's possible that it's created in our time, somewhere in space. Yeah. There may be lots. Oh, go ahead. Translate it. Elmondod magyarul is a Hogy kérdést? egyszerűen láttuk azt, hogy egy földszerű bolygó létrejött. Én hiszem azt, hogy ez Istennek köszönhető, de hogy ez azt jelenti, hogy egyszer létrejött, akkor akár még egyszer, akár Istennek köszönhetően létrejött másról is, hogy erről a véleménye a professzor úrnak. There may be lots of planets like Earth. Lehetséges, hogy több ilyen bolygó van. I mean, the nature of that calculation is it's an educated guess. Ahogy mondtam, ez egy kicsit ilyen tényeken alapuló elgondolás, vagy ilyen becslés. And if you believe in God and He made one planet, He might have made a lot. És tényleg, ha az ember hisz Istenben, és azt mondja, hogy Isten csinált egy ilyen bolygót, ez nem zárja ki, hogy csinált több másikat is. So there's a principle in science called the Copernican principle.
Van egy alapelv a tudományban, amit úgy hívnak, hogy a kopernikuszi alapelv. And the idea is that there's nothing special about our place in the universe. És ez az alapelv azt mondja ki, hogy semmi különleges nincsen bennünk, illetve az univerzumban elfoglalt helyünkkel kapcsolatban. So to me, the real purpose of the calculation is simply to say, maybe there is something special about our place in the universe. És nekem a célom ezzel a számítással tulajdonképpen az, hogy megmutassam, hogy talán mégis van valami különleges bennünk. Does that answer your question? Yeah. Okay. Well, let's go with one more and then we'll end, right? Well, So you have one more and then we'll talk afterwards. from what I know is that you're all up in the super collider situation, Yes. and you didn't talk about it so much, but like, where are you guys with that right now? Super, I've always been interested Good in trying to question. follow up. Yeah. Like, I mean, I like that as a final question. Elmondod te is magyarul, sokkal könnyebb, ha ti fordítjátok magyarra magatok. what? I started to sweat as soon as you asked like, where are you now with the whole It's the question you super asked. collider thing? The question you asked me before we started, right? Ugyanaz a kérdés, amit én is kérdeztem előtt, tehát hogy hol állunk most ebben a témán? So there's really two exciting things going on. Az ő kutatási területén. Két nagyon izgalmas dolog megy most. The first is since about 1960, we've developed a model of the subatomic world. Az 1960-as években kialakítottuk az atomon belüli világnak a képét, tehát hogy mi van benne. We call it the standard model, Ezt hívjuk a standard modellnek. and it's like a big jigsaw puzzle. Tulajdonképpen olyan ez, mint egy ilyen nagy puzzle. So the Higgs boson was the last piece, És ebben a Higgs boson volt az utolsó darabka. The God particle? the God particle. Amit szoktak úgy is mondani, hogy az isteni részecske. No physicist likes that. Yeah. És egyetlen fizikus sem szereti ezt a kifejezést is. So what happens when you finish a jigsaw puzzle? Mi történik akkor, ha az ember befejez egy puzzle-ot? You have to find another one. Kell találnia egy újat. The problem is we don't know what the other one is. De az a probléma, hogy nem tudjuk, hogy mi a következő So puzzle. one of the things we're doing is looking for the next big discovery. Tehát az egyik dolog, amit most csinálunk, az az, hogy elkezdtük keresni a következő nagy felismerést. We know there are things in the universe that exist that we don't know what they are. Vannak dolgok az univerzumban, amik léteznek, de nem tudjuk, hogy micsodák. For instance, we give the name to this stuff dark Dark matter, matter was just nice. Például az egyik ilyen, amit úgy nevezünk, hogy sötét anyag. but we have no clue what it is. De gőzünk sincs, hogy ez mi lehet. So one of the things we're doing is looking for things like dark matter. Az egyik dolog, amit csinálunk, hogy keresünk ilyen sötét anyaghoz hasonló dolgokat. But we don't know what we'll find because we don't know what the next jigsaw puzzle is. De nem tudjuk, hogy mit fogunk találni, mert nem tudjuk, hogy mi a következő puzzle. So you're looking for it, but you don't know exactly what you're looking for. Right. Tehát keresitek, de nem tudjátok, hogy mit kerestek igazából. Így van. But the other thing we're doing is it's easier to discover something than to understand it. De az igazság, hogy könnyebb felfedezni valamit, mint megérteni azt. So even though we've discovered the Higgs particle, there's a lot of hard work to really understand it. Például az egy dolog, hogy megtaláltuk a Higgs bozont, az egy másik, hogy meg is értsük. And even if it's just subtly different than what we expect, it's a major discovery. És még hogyha csak kicsit is más attól, mint amit vártunk, ez egy hatalmas felfedezés. But it takes a lot of hard work and years of work to look for those little differences. De hosszú évek fáradtságos munkájával jár megtalálni ezeket a kis különbségeket. So that's another thing we're doing. Szóval ez egy másik dolog, amit csinálunk. Again, thank you for your attention. I'll stay up here to answer other questions. Come on up and we'll talk. Köszönöm az időtöket, és hogyha valaki szeretne még kérdést feltenni, akkor jöjjön ide, és tudunk beszélgetni még. Yeah.